eszméletlen. Nem tudom egyszerűen, hogy jutottam el idáig február óta. Ezt el sem hiszem, srácok. Itt vagyunk 49.999 feliratkozónál, és megvan, srácok! Úristen! Megvan az 50.000 feliratkozó, te jó ég! Na hát sziasztok, srácok, ehhez a naphoz is elérkeztünk, hogy végre láthattok engem. Tudom, hogy nem vagyok egy Leonardo DiCaprio, de nem is ezért szeretnek engem. Bízok abban, aki eddig is szerette a tartalmaimat, az ezután is fogja. Mostantól minden videómat facecam-mel fogom felvenni, szóval hozzá kell szoknatok a látványomhoz, és tényleg nagyon hálás vagyok, hogy elértük az 50.000 feliratkozót. Ez egy olyan mérföldkő, ami nekem nagyon sokat jelent, és amire nagyon büszke vagyok. Viszont ehhez nem csak én kellettem, hanem ti is, és minden barátom, aki bíztatott engem és támogatott. Szóval nektek is nagyon hálás vagyok. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a kis rövid videót, és akkor további szép napot mindenkinek, a következő videómban jelentkezem.